Stewie, hát te? Szervusz. Nos hát, letelt a 24 óra, megvan a pénz? Ó, elfelejtettem, de jövő péntekre meg lesz. Ó, ez fura. Nem azt mondtad, hogy mára meg lesz? Tudom, de még nincs, bocs. Nos, akkor jól van. Ez finom volt. Ja, az fájt? Fájt? Mit művelsz? Nem annyira kellemes, igaz? Ugye nem? Igen, ilyenkor ez van. Uramisten! Így jártál. Hol a pénz? Odaadok végre? Hol van a pénzem? Hol a pénzem? Vagy ez jobban tetszik? Jól esik? Hol a pénzem, mi? Hol a pénzem? 5 órára itt van, hallod? 5 órára hozod a pénzt. Idegbeteg állat! Zuhanyozz le.